5 van, azaz ott van, nagyon jó, ott egy dupla van. Nyugodtan menj közelebb hozzá, segíts neki. Keressél, babája. Azaz, nagyon jó, ott is van. Biztathatod. Azaz, gyerünk, gyerünk. Ügyes vagy, nagyon szép volt. Jól van, ügyes vagy. Szkecs, figyelj, mutasd. Ott is van, mutasd. Azaz, ügyes vagy, nagyon szép volt. Ügyes vagy. Nézd csak, figyelj rá. Mutasd. Ott ül. Szkács, ott ül. Nagyon szép, jó. Ügyes vagy. És ott 2 van egyébként. Ha lehet, hogy összevoltak ki a másikat. Azaz, nagyon ügyes vagy. Nagyon szép. Keresd még, keresd, ott keresd. Azaz, gyerünk, keresd. És ültesd is be, hogyha megvan. Ügyes vagy, nagyon szép. És ül is, nagyon jó. Ügyes vagy, gyönyörű. Tök jó. Nagyon szép. Ügyes. Szuper, és a jelzéseket is szedd le, meg takard be a helyszínt, hogy... Ügyes vagy, nagyon szép volt. Na, ott mutasd, azaz, mutasd. Nagyon jó. Nagyon szép. Azaz babája. Itt egy van csak? Igen. Ügyes vagy. És ott a következő. Még. Ügyes vagy, nagyon szép. Gyerünk, keresd. Ott is van, bizony. Azaz, nagyon szép, ügyes vagy. Nagyon jó. Szkecsi, mutasd, gyerünk, mutasd. Ott ül. Szkács, ott ül. Gyerünk. Ott ül. Azaz, ügyes vagy. Szagon vagy, és közben ülsz. Azaz, ügyes vagy. Van még? Aha, itt van még egy előttünk. Szkács, keresd tovább. Nagyon jó, és rajta is van. Gyönyörű. Azaz, ügyes vagy. Nagyon szép. Ügyes vagy. Mutasd. Szkács, mutasd. Mutasd, hol van. Ott ül. Szkács, ott ül. Nagyon jó. Nagyon ügyes vagy. Gyönyörű. Azaz, babája. Jó van, ügyes vagy, Szkács. Jó van. Biztos volt, rossz. Nagyon ügyes vagy. Nagyon ügyes vagy. Tök